Mi az Isten csinálok én itt? Irunban. A francia-spanyol határon. Hát a tervek szerint megjárom az El Camino del Norte-t. Végig az óceánparton. És hogy miért? Fogalmam nincs. Hogy megismerjem magam. Hogy megismerjem a korlátaim. Hogy megismerjem ezt a gyönyörű országot. Hogy megtanuljak egyedül is boldognak lenni, mondjuk. Hogy megtanuljam becsülni azt, amim otthon már megvan. Aztán meg majd még útközben kiderül, hogy miért. Nem tudom. Ez itt a kezdőállomás. A 0. és a 3. kilométer környékén. Hát később jelentkezem. De borzasztó, üres, erőltetett, semmit mondó gondolatoknak hangzottak ezek, amikor belenyögtem a kamerába őket. Pedig később kiderült, hogy néhány dologba egész jó fején találtam a szöget. Mondhatnám, hogy az idő baziszar. De valójában csak esős. És ennek az esős időnek köszönhető az, hogy egy dzsungel az egész környék, amelyen ide buszoztam. Az is nézzétek, kis gazdas borsó csirkék. Szóval az út, amivel ide buszoztam a kezdőpontra, az is egy őserdőn ment keresztül. Itt mellettem meg bolydogál egy folyó. Hát, remélem jó úton vagyok egyébként. A térképem szerint igen. Itt csak azt szerettem volna megmutatni, hogy ezek a lovak abban a romos lakóházban élnek, ami nem egy istálló. Az egyikük onnan lépett ki. Itt az első nagy dilemma. Egy litván lánnyal itt az előbb sokat gondolkodtunk, hogy melyre menjünk. A bal irányban van a normál útvonal kényelmesen, de a hegygerinc oldalában. A jobb az purgatóriumnak is hívják. És sokkal keményebb, technikásabb, kitettebb az időjárásnak is. De állítólag lélegzetelállító a panoráma. Rögtön menjünk a keményebb felé? Hát menjünk. Mindjárt az elején kikészítjük magunkat. Annyira azért nem volt kemény feljutni. Kicsit túl dramatizáltam a helyzetet. Hárman választottuk aznap ezt az útvonalat. Meg néhány tehén, akik úgy tűnt, hogy azért a teljes távot nem tervezik teljesíteni. Igazából menet közben valahol az utam felénél jöttem rá, hogy miről is kéne szólnia egy filmnek, amit a Caminóról, amit a Caminón készítek. De már a ráismerés pillanatában bele kellett törődnöm, hogy ez a film biztosan nem fog elkészülni, mert egészen odáig nem úgy és nem azt forgattam le, amiből meg tudnám csinálni. Nem beszélve arról, hogy mennyiség tekintetében teljesen aránytalanul rögzítettem ezt az utat, amíg az első napokban nagyon szorgalmasan minden kis érdekességet le akartam kamerázni, úgy az úton előre haladva egyre kevésbé foglalkoztam ezzel, és
Végül voltak napok, amikor egyetlen kockát sem készítettem. Úgyhogy most azt találtam ki, hogy a meglévő szedett-vedett kis felvételeimre utólag rábeszélek, így a narrátor hangja lesz az a hang, aki már megjárta a Caminót, a felvételeken lévő pedig az, akinek még fogalma sincs, hogy milyen út áll előtte, és mit fog tanulni belőle. Itt például annyira megbabonáztak ezek a szabadon élő lovak és tehenek a hegytetőn, hogy nem bírtam szabadulni tőlük. Nem tudhattam, hogy ez szinte az egész úton jellemző jelenség lesz. Valahol itt lett volna egy olyan tervem, hogy bemegyek az óceánpartra, mert gyönyörű sziklaképződmények vannak végig. De itt a helyszínen már egy kicsit más érzés ez. Ugyanis most vagyok 350-en. El kéne menni nullára, utána újra föl 350-re. De én nagyon örülök, hogy följöttem idáig már egyszer. Úgyhogy ezt most még átgondolom egy kicsit. Hát igen, ezt első nap még nem tudhattam, hogy hányszor kell majd még lemennem nullára és újra fölmennem 400-ra. Még egy ilyen ide vagy oda már nem számított volna túl sokat. Vigasztalásul arról sem volt sok fogalmam, hogy egyébként rengeteg alkalmam lesz még gyönyörű sziklákat nézegetni. Baszkföld, Kantábria, Asztúria és Galícia tartományaiban egy dolog biztosan közös. A jószágok itatására mindenhol a kiszuperált fürdőkád újrahasznosítása a bevett szokás. Egészen random helyeken lehet ilyenekkel találkozni. Áron, itt most nagyon megreptetném a drónodat. De most láttam meg az App Store-ba, hogy 650 megabyte az applikáció hozzá, úgyhogy a mai napon nem lesz rögtetés, ezt mobilnek talán vállalom be. Majd ha beérek egy faluba, akkor letöltem wifi-n. Bocsi Áron, de a drónfelvétel készítés végül teljesen meghiúsult. Az okait majd később az útinapló aktuális pontján talán kifejtem. Hát, eldőlt. Sajnos nagy szívfájdalomra ma már nem megyek el az óceánpartra. Mert nem fogok odaérni még sötétedésig se a következő pihenőhöz. Úgyhogy remélem, hogy később máshol is lesznek ilyen gyönyörű sziklaformációk, mint amilyeneket itt néztem az interneten. Szerintem lesz. Lesznek, Peti, nyugi. Nem lehet mindent első nap. Nagyon izgultam, hogy mi fog történni, amikor megérkezem a legelső desztinációhoz. Nem mertem elsőre messzire menni, óvatos 19 kilométerrel kezdtem, mert féltem, hogy rám sötétedik. Egy több pont nem kellett volna, mivel nem is számoltam azzal, hogy Spanyolországban már ilyenkor tavasszal is legalább este 10-ig világos van. Paszája halászfaluját néztem ki az első nap céljának, ahol viszont egyetlen klasszikus adomány alapú zarándokszállás van néhány ággyal, foglalás nem lehetséges. Ez már lehetett alapja az aggodalomnak, ugyanis érkezésem után kiderült, hogy ágy már nincs. De kézzel, lábbal és egy spanyolul tudó másik zarándok segítségével sikerült megértetnünk egymást a vendéglátóval, hogy a földön a zuhanyzók előtt még elférek. Igen, egyébként itt én is látom a sárga nyilas jelzést jobbra, de higgyétek el, apró betűvel oda volt írva mellé, hogy a zarándokszállás viszont balra található.
Massaia egy nagyon bájos kisbasz kalászfalu, szűk utcákkal, színes házakkal. Újszülött zarándokok számára ideális első élmény a spanyol vidéki romantikából. Utcáit járva viszont át kellett gondolnom az elképzeléseimet az útról. Ennyire nem lehetek spontán. A következő végállomást és a szálláshely foglalást ennél jobban meg kell terveznem, mert így hamar fedél nélkül maradok. De ennek részleteit már a következő részben mesélem el, mert úgy érzem, bevezetőnek épp elég az első napot, az indulás hangulatát feldolgozni. Ez volt tehát a pillanat, amikor belekezdtem valamibe, aminek nemhogy a végét, de még a következő napját sem láttam tisztán. Pláne a következményeit.